ha minden igaz, élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 17. részénél Poroszországgal, ahol éppen háborozunk jóformán már lassan mindenkivel is. Na hát akkor folytassuk is a játékunkat, ahol legutóbb befejeztük. Ugye Párizsi ostromát Párizson próbálunk átjutni, de sajnos most már nincs elég ember, hogy ezt sajnos kivitelezni tudjuk. Tehát így amondó vagyok, hogy azt mondom, hogy elkezdem védeni a frontot, mert ugyebár sajnos megállapítottuk, hogy van volt egy olyan problémánk, hogy nem volt fölvéve a hadseregnek a fenntartása, és a kiképzés az 75%-ra esett vissza. Szóval ez itt jelenleg a helyzet. Na, hát akkor folytassuk is a háborunkat, és bízom benne, hogy itt ez a kis front, amit csatározik, nagyon bízom benne, hogy most már ez itt vége és rendben lesz, mert már nagyon tudnám értékelni, hogyha rendben lenne. Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Hello, hello, sziasztok! Na, még egy győzelem. 94%. Jó, és szépen nagyon bízom benne, hogy a kiképzés az halad, mert ez így nem oké. Jó. Oké, ez megvan, az ott 45%, és átállunk védekezésre. Jó, egyelőre védekezni fogunk, és megpróbáljuk azt, hogy egy kicsit visszatölteni a hadsereget, mert ez így nem állapot. Lássuk a frontot itt. 38%, 2000 ember, hát az nem sok. Maradjunk abba, hogy az nem sok. Jó, védekezésem van. Jó. Nagyon jó. Na, közben jött egy event. Ahmed Adada. Szia! Aztán jól mondtam a nevet? Kis mókás, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Hello, sziasztok! Ugye az Iberian Twilight DLC-vel jön ez az event. Anarchistáknak lejjebb megy a dolog, és ő elmegy aludni végre, a generálisom, azt nagyon nem szeretném, és így is úgy is elmegy. Értem. Oké, melyik hadseregemnek nincs vezetése? Ő neki nincs vezetése, akkor te leszel az egyik, te meg vagy a másik, akit promotálunk. Úgy, nagyon jó. Sziasztok! Szerinted melyik nehezebb, a Hoy 4 Victoria vagy a CK3? A Hoy 4 szerintem a legkönnyebb a három felsorolt közül, én úgy gondolom. A Victoria 3 ez egy nagyon durva gazdasági játék alapesetben, tehát 70%-ban gazdasági játéknak mondanám, tehát azért olyan piszok nehéz amúgy. A CK3 az meg CK3 az egy teljesen más mechanizmussal rendelkezik, hogy ott dinasztiákat irányítunk, tehát ott egy terepjátékabb a játék. De a rangsorolom kérne, akkor nehézségi szintbe, akkor azt mondanám, hogy a legkönnyebb a Hoy 4, aztán a CK3, és aztán a Victoria 3. Tehát a Victoria 3 a legnehezebb. De ez csak az én véleményem. Szopaklósz, szia! Üdv újra itt a Maja Games-en. Jó, az újjának mondom az új érkezőknek, hogyha tetszik, amit láttok, szeretitek a stratégiai játékot, szeretitek a paradox játékokat, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, 2 teljes végigjátszásom már fönn van YouTube-on, és természetesen aki lemaradt az élőadásokról, azt vissza lehet majd nézni ugyanúgy YouTube-on. Discord linkem is kint van, oda is lehet csatlakozni, mindenkit oda is várok szeretettel. Nagyon szépen köszönöm. Na, ha ennyivel támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót.
Hói 4 tipp valamihez? Őszinte leszek, több mint egy éve nem játszottam a Hói 4-jel. A Hói 4-nek a Bosporus DLC verziójával játszottam utoljára. Annyit változott a játék, hogy nem tudok neked tippet adni. Katonailag maximum annyit tippet tudok neked adni, hogy gyűjtsd össze, raktározzál el hadsereget, a technológia az mindig lehetőleg hadászatban legyen a toppon, és ugye menjél, aztán hódítsál. Tehát ugye ez a két legfontosabb dolog a hóiban, tehát, de mondom, ezek már azért már nem biztos, hogy releváns infók, amióta én utoljára játszottam a játékkal. Bence Kalapos, szia! Loránd Gábor 3, téged is üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Na, harcoljunk akkor tovább. Nagyon bízom benne, hogy akkor a kiképzés végre beindul rendesen. Itt közben a szocialisták azért belefoglaltak ide a tartományaimba, egyen meg őket. De most te melyik fronton vagy? Ja, hogy te is itt vagy. Na jó, akkor tudjátok mit? Akkor ezt itt kezdjük már lezongorázni. Mert ez nekem roppantul nem tetszik, hogy ez így megy. A spanyolokkal mi van? Mert oké, hogy beszálltak, hogy megtámadtak engem, de hogy... Olaszok. Jó, hát akkor ebbe az olasz bigyóba nem szólunk bele. Viszont Lombardiában van egy érdekes fejlemény, de... Na, kedves lombardok! Mi lenne, hogyha a subjectjaim lennétek? -170. Hát az úgy nem működik, szóval ez van. Igazán nincs mit. Na. Jó, itt visszavernek minket, ugye az a baj, hogy elfogytak a katonáink. Tényleg, mi a franciákat embargózzuk? Hogy ne embargóznánk tőlünk, aztán ne vásároljanak. Na lássuk. Jó lenne, hogyha itt ezt visszafoglalnánk. Jó, ti is védekezésen vagytok. Jó, és itt elkezdjük védeni szépen a frontot. Na, Párizs ostroma 70%-nál tart, most már 64, ugye buktunk egy csatát. És most közben jön a következő, amiben mi voltunk a támadó felek, de mostantól kezdve átállunk védekezésre. Na, közben jön egy event. Radikalizáció, természetesen, mert miért ne? Ám legyen. Ezek az anarchisták is fel akarnak lázadni, nagyon örvendek nekik. Svájc visszavonja a berlini egyezményt, a katonai hozzáférést. Jó, Svájc, és akkor mi lenne, hogyha mi másképp beszélgetnénk erről? Nem. Mert roppantul nem csípnek minket, de már legalább semleges a kapcsolatunk. Ugye ő is protektorátusunk. Na, a Progress párt újra megalapult. Na, most el fogjuk bukni, tényleg? Ajjaj. Ajjaj. Bence Kalapos, igen. Szia. Üdv itt a Maja Games-en. Attila Pozsár, szia! Üdv újra itt a Maja Games-nél. János 13, neked is Dudu, szia! Magyar háromfülű herepárt. Tök érdekes név, sziasztok! Hello, sziasztok! De figyelj már, nem én támadok. Én nem akarok támadni. Én védekezni akarok. Hát ki támad még? Védekezésem van. Egyelek meg, védekezzél az ég szerelmére. Vissza kell tölteni a hadsereget. Komolyan mondom. Hihetetlen. Na, itt meg ezeket meg már rendezzük már le. Nem kaptok Libertit. Hagyjatok engem békén. És kilábalunk lassan az államadósságból. Halleluja! Halleluja! Ami azt jelenti, hogy akkor mi lenne, hogyha majd egy kicsit visszább vennénk a dolgokból, de hát most háborús kiadások vannak, szóval muszáj vagyunk így menni. Ezt kéne valahogy procoltatnunk.
De sajnos, ahogy látom, egyszerűen nem megy, nem támogatja őket senki. És mi van akkor, hogyha... Most ki van bent? Na, ezt mondjuk... Aha. Az industrialisták és a junkerek. Na lássuk, hogy tudunk-e mondjuk egy olyan emberkét behívni. Na, te mi vagy? Te egy protekcionista vagy. Hát, te pont nem vagy jó. A többiek nem jók. Nem tudunk behívni egy agitátort, egy tanácsadót, egy vezéregyéniséget. Tök jó, hogy elbukjuk. Végre! Lehiggadtak. Végre valahára. Úgy. Védekezés. És védekezés. Úgy. Nagyon jó. Ti is védekezésbe vagytok. Tökéletes, és van itt egy 15 000 fős sereg, akit meg viszont bedobok a 8. hadosztályhoz akkor. Amondó vagyok. Úgy mobilizáljuk is őket, és a 8. hadosztálynak odaadjuk őket. Úgy. Menjél. Úgy. Na, egy kicsit legalább visszatöltődött ott a sereg. És itt meg van egy nullás. És ez miért nullás? Ja, hogy mert az embereket próbáljuk kiképezni. Hát bízom benne, hogy lesz hozzá elég ember. Nagyon jó. Na. Pegykó, szia! Szerbusz András! Szia újra! Sziasztok! Na, megakadt nekem itt a YouTube egy pillanatra. Vagy YouTube már, na, TikTok. Bocsánat. Hello, sziasztok! 1881-be járunk. És Velence még nem a miénk, Lombardia még nem a miénk, Sardinia Piemont nem a miénk, semmi se a miénk. És mi lenne, ha veletek beszélgetnénk? Meddig vagyunk veletek békébe? Júliusig. De a hadseregnek képzése sajnos nem működik. Igen. Nagyon jó, tehát vagy így, vagy úgy. Igen. Vagy ez, tehát vagy ez. Jó, legyen ez. Persze, hogy ezt kaptuk meg. Jaj, Párizs meg már visszafoglaltátok, mi? 14%. Még én fogok bukni? Hát nem hiszem el, hogy a franciáktól nem bírom behúzni. Hát komolyan mondom. Ez hihetetlen. Hogy nem bírok el velük. Ajjaj. És most még kim van a White Peace lehetősége. András, Dudu, mit gondoltok? Le van fogyva a hadseregem. Egyszerűen nem bírom. Mínuszba vagyok. A franciákkal egyszerűen nem bírok. Megint kössünk egy 5 éves fegyverszünetet? Mit gondoltok? Őszintén fogalmam nincs, hogy mitől olyan erősek. Olyan lőszer hiányuk van, meg minden, hogy az hihetetlen. És mégis azt mondja nekem a játék, hogy ez így nem oké.
Na mit gondoltok? 11k. Igen, most már 4. Igen, el van fogyva a hadseregem, az a baj. Az a baj, hogy ki vagyok fogyva. Vissza, de az a baj, hogy én meg jelenleg nem bírom. Tehát, hogy nem bírom egyszerűen hadiparilag. Amúgy a vasiparra menjünk. Ezt is mindig elállítja. Ne állítsd már el az ég szerelmére. Papír is menjen keményen. Tessék, fegyvergyártás is. Hihetetlen. Itt is, ezt is elállítja. Meg nem tudom miért állítja el mindig amúgy. Ez is. Így menjen. Az most nem érdekel. Katonai kiképzések maximum vannak. Hihetetlen, de tényleg. Na mit gondoltok? Hogy próbáljuk meg Elzász Lotaringiát elfoglalni? Párizsba belefoglaltunk. Nem sokáig fogja a fegyverszünetet felajánlani, bár mondjuk nincs követelése felénk, tehát akkor ezzel még talán bohóckodhatnánk is. Még akár. Érdekes fejlemények. 15%. Biztos, hogy visszaerősödnek ők is, és közben itt vannak a spanyolok. Küldtek engem, és időkérdése, hogy valószínűleg az oroszok is nekem jöjjenek. Hihetetlen. Ha be tudnám végre vezetni azt a törvényt, olyan jó lenne. Trade Unió. Trade Unió az rommá van verve. Azok hőbörögnek megint. Vagy vegyem vissza. Hogy itt is too many van. Az a gond. Itt meg már azért, mert egyszerűen nincs. Bresztka, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Le-white piece-elek velük. Úgy döntöttem. De Luxemburgut megszereztük. Ennyi. Szépen kezdjenek feltöltődni a katonák. Jó, hát ez van, a franciákkal megint nem bírunk. Hihetetlen amúgy. Viszont egy olyat csinálhatunk, hogy elkezdünk még hajókat gyártani. Így 50 hajó, 50, 60 hajó. Így né. És legyetek kedvesek, építésre fókuszálni. Úgy. Beci King, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Hello, szia! És így ezáltal vissza fogunk esni mindjárt 100 infemi alá. Itt meg közben jönnek a trúszoknak a vége júli 30-szal. Na majd meglátjuk.
Spanyolok. Hogy ti nem csináltok semmit, az egyszer biztos. Ja, amúgy rivalizálhatnák is velük. Mert innentől kezdve teljesen tök mindegy, mert háborúba állok velük. És akkor elveszítjük a pária státuszt. Hát sajnos nem jött össze az, amit terveztem a franciákkal. De így most van időnk újra a hadsereget visszapótolni. Jó, itt közben mennek a kiképzések. 27, az igen. 35. Úgy bürokrácia az szépen működik. Martintus, szia! Roblox? Nem Roblox. Ez Victoria 3 játék. Néha szoktam Robloxozni, de az csak privátba. Rosszok bármi nemű egyezmény? Semmi. Semmire nem hajlandóak velünk. Na. Mi történik? Velencei lázadók, az osztrákok nál szeretnének csatlakozni, hát az úgy nem oké. Jó, és akkor én viszont Velencének neki fogok menni. Protektorátussal Oroszország beszáll. Nem, először vissza kell töltenem a hadsereget. Nem, vissza kell töltenem a hadsereget. Addig viszont lehetne akár azt is. Hello, sziasztok! Kamzát, Erik 001, hello, szia! Ákos, Emenc, hello, szia! Üdv újra itt! Örülök, hogy látlak. Szia! Szervusz, Kamzat, szia! Jó, hát ezt az osztrákok elintézik, ezzel nem lesz úgy különösebb problémánk. Badennel tudunk-e valami érdekes dolgot? Gondolom nem, mert veletek is még... Ja nem, még nincs. Akkor miért nem tudom csökkenteni az autonómiát? Mert nem tudom, értem. Jó, felmentünk pluszba, hála az égnek. Akkor amondó vagyok, hogy... Visszavesszük a költségeket, és hát az adókat. És egy kicsikét így van, elkezdünk gyűjteni. Bajorok, ti nem kaptok semmit, Naval Invasion jön. Ó! Értem. Hát akkor mi lenne, hogyha átugranátok ide. Ti mondjuk. Ide. Ti mondjuk. Ide. Nem, Dánia se kap semmit tőlem. Pont kiúztam a két ipari forradalmat. Na, gratulálok! Gratulálok a töri érettségéhez, Evenc. Gratulálok. Szervusz Ákos, szia! Gratulálok. Kamzat, ismered a játékot? Vagy szereted a stratégiai játékokat? Egyáltalán? Meg lehet, hogy... Így. Így kinyitom a szorost. Újra. Egy kicsikét. Ja, hogy itt jön a partra szállás, értem. Hát jó, ezt az osztrákok intézik, ahogy látom.
Na, és akkor a San Marcói lázadás az kitört. De ezt is intézik az osztrákok, szóval nincs vele probléma. Bence Kalapos, szia! Üdv újra! White Peace lett a vége. A franciákkal. Muszáj voltam, mert vissza kell töltenem a hadsereget. Egyszerűen nem bírtam. Nem bírtam hadászatilag. Nem bírtam fenntartani a dolgot. Na lássuk. Új. 1, 2, 3. Ide egy 5-öt. Meg legyen ide is egy 5. Építsünk egy pár darabot. Bakugo! Szia! Üdv itt a Majaképz csatornán. Hello, szia! Na, lázadások vannak. Oda küldjük. Mert miért ne? Jó, és akkor... Aha, jön a partra szállás. Hogy túl sok van, az a bajod. Majd ezt mindjárt orvosoljuk. Mert túl sok van. Too many. Ugye azt mondja, hogy minus organization és minus organization. Ártiból van nagyon sok. Jó, akkor ide egy 10-et majd légy szíves. 10. 20. A fő hadsereghez. Senki nem kap Liberty-t. Tűnés innen Liberty-vel. Spanyolok, ti nem... Értem, egy partra akartok szállni, de ez nem fog menni. Közben itt rendbe kéne vágnom Svájcot. De hogy tudnám Svájcot rendbe vágni? Interakciók. És nem engedi az autonómia csökkentését. És egy új mandátum. Végre valahára. Jó. Mi legyen az utolsó majd? Lássuk csak. Aha. Vagy kaja. Agrikultúra. Igen. Standard of living. Kereskedelem. Igen. Infrastruktúra. Kolóniállal nem foglalkozunk. Investment. Igen. Exploit the member. Income transfer. Nem hangzik rosszul, vagy marginal ship involvement generation és flagship involvement. Igen. Mondjuk a hajózás se rossz. Construction, katonai és hajózás. Tronkotró, szia! Ó, jó ég, miket küldtél itt nekem, köszi szépen. Tronkotró, igen. Köszi szépen az ajándékokat, nagyon szépen köszönöm. Itt vagy még egyáltalán? Kalapos Bence, szerinted az jogos? Nagyon szépen köszi, örülök, hogy itt vagy, és tényleg nagyon szépen köszönöm, hogy támogatod a csatorna épülését, szépülését. Ha szereted az ilyen játékokat, ajánlom figyelmedbe a bekövetést és a YouTube csatornámra való feliratkozást, 2 végigjátszásom fönt van, a Discord linkem is kint van, ha gondolod, ahhoz is lehet csatlakozni, szóval várlak szeretettel. Na, jól teszed, jó játékot akkor. Bence Kalapos, hogy a töri tanár nem adta meg a dicséretet úgy, hogy csak 1-4-esen volt, és minden dolgozatom 120%-os. De volt egy 4-eset, tudod? Ez a szomorú az egészben, sokszor igazságtalan sajnos a világ. Sajnálom, hogy azt úgy nem kaptad meg.
Jó, bürokráciába visszamásztunk, hála az égnek. ...82-be járunk már. Már csak 96 pont. Protektorátusként jönne Oroszország. A háborúba is jönnének ők. A többiek igazából lényegtelenek. De Velencét én akkor is szeretném megtámadni. Svájcot meg nem tudom megtámadni. Ami egy nagyon-nagyon-nagyon csúnya dolog. Subjugate, azt meg nem lehet, mert ugye nem jó a kohézium jelenleg. Törvényke. Soha az életben nem fogják támogatni ezeket. Hihetetlen. Hihetetlen. Nem baj, szépen kiépítjük a... Amúgy, kedves Oroszország, ti mit bohóckodtok? Háborúztak valakivel? Nem. De meggyengíteni meg foglak tudni. Bulgár háborúba a spanyolok beálltak Bulgária mellé. Érdekes fejlemények. Jó, és ez itt megvan. Oké, akkor amondó vagyok, hogy mi lenne, hogyha én Velencét akkor elkapnám. Úgyis 100 pont fölött leszek, így is, úgy is. Institutionekbe mondjuk erre föl lehetne menni. Mennyi pontba kerül? 300-ba? Hát mondjuk jó. Ennyit hajlandó vagyok megadni. Jó, a flottával ugorjunk haza ide. Azt ott rendbe vágjuk. Tiberius, Gerg Mátyás, szia! Emelen, szia, üdv neked is itt a Magyar csatornán. Gergő Mátyás, szia! Andrew, szia! Szervusz, szia! Ha jól láttam, te is benéztél. Baden radikális revolt. Ja, azt intézik. Vagy... Úgy. Ez meg itt azért nem fog előre haladni, mert védekezésben van, mi? Ja. Így van. Na, most már nem vagytok sokan. Nagyon helyes. Jó van. Bulgária már ki is kapott. Nem tudom, hogy miért voltam benne. Nem is érdekel. Szervusz Andrew, szia! Képzeld, a franciákkal megint le-white piece-eltem. Nem bírok a franciákkal. És közben már megint megyek mínuszba. Közben húzok fel egy újabb katonaságot. Jó, és elkészült az új is. Nagyon jó. És olyan lőszer hiányom van, mint állat. Szóval érdemes lenne újra egy kicsit. Jól teszed. Zélandba. 1,65 ember? Húha, ez nem sok emberke. És hogyha én nálam, hát ott már mindjárt Brandenburgban van lehetőség. 1, 2, 3, 4, meg még egy 5-öt. Ó, Andrew, nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon köszönöm az ajándékokat. Hát felolvasni nem tudom. Azt a mindenségit. Nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. Na, Badeni radikális revoltot is levertük. Bízom benne, hogy most már ennek is lassan vége lesz, de Velencével még mindig barátkozom, hogy a protektorátusom legyen. Én elindítom. Legyenek a protektorátusaim. Lássuk, hogy az orosz medve becsatlakozik-e a buliba.
Már pedig elég valószínű, hogy befog. Meg is jött az orosz medve. Szóval innentől kezdve mi szépen védjük a frontunkat. Így né. És így né. Jó, a hadseregnek a fizetéséből lehet, hogy lejjebb veszek egy kicsit. Úgy. Ez itt teljesen jó. Úgy nem kell annyira elsztaradni a lóvéba. Velencét szépen elkapjuk. És akkor tök jó lesz. Na viszont, így, hogy beszálltak az oroszok, Olaszországot tudnám hívni. Azt ugyan miért? Kit adjak át neked? Kit szeretnél? Adjam át Romagnát. Biztos, hogy nem. Jó étvágyat akkor. Andrew, jó étvágyat. Gyász meg ez. Szervusz, szia. Üdv itt a Maja Games-en. Hello, sziasztok. Üdvözlök mindenkit a Maja Games csatornán. Jó, a 80 000 fős sereg ugye az az uralkodó vezetésével van. Jó. Jó. Te mit csinálsz? Te támadsz. Te mit csinálsz? Te támadsz. Jó, akkor téged átnavigállak ide, de védekezésre. Úgy. Amint megvagy a csatával, mehetsz is át oda. Így van. Na, kedves oroszok. Van hadsereged bőven, az egyszer biztos. Az is biztos, hogy téged újra promotálni kell. Háj, a mindenségit! Na, a belga szocialista lázadást is levertük. És akkor ez a sereg azt mondja, hogy megy át oda, de nem kell, hogy átmenjen oda. Bár mondjuk de, csak azért, hogy ott rendben legyenek a dolgok. És Spanyolországban van egy mürciai lázadás, de sajnos nem tudunk beleszólni a dolgokba. Tehát ezzel nem tudok mit kezdeni sajnos. Viszont, amit tudok kezdeni, az az, hogy akkor a kedves oroszokat elkezdjük egy kicsit megszabdalni. Na lássuk, azt mondom, hogy 21 building, tehát tehát egy államosítást fogok tőle követelni. Belgáknál is építkeztetek? Igen, építkeztek a belgáknál is. Liberate subject. Finnország, balti államok. Nem rossz dolog. Nem rossz dolog. Vagy azt mondani neki, hogy add át őket. Omán, Mombasa. Omán is a tiéd. Wow. Hát akkor mennyi ponton van? Hát akkor kérem Finnországot. Kérem a balti államokat. Omán meg Mombasa az nem biztos, hogy egy jó ötlet. Mennyi ponton van? Még 124. Akkor lássuk, kit lehetne felszabadítani. Ukrajna. Hopp. Na most beszélgessünk újra erről. A háborúról. Luxemburg. Komoly.
Bohóckodsz velem, Luxemburg? Nem hülyéskedjél már. Jó, balti államok. Elvileg a többieket is megszerezhetném, de szerintem nem. Elég lesz ez így. Az biztos, hogy reduk autonómia akkor Luxemburgnak. Ha már felállt ellenem. Egy humiliation-t is kap Oroszország. Azt lássuk, hogy alakul a dolog. Jó, hát akkor az orosz medvével kezdünk el bohóckodni. Közben nézem. Iván Borsos, szervusz, szia! Szia, Dani! Hello, szia! Szia, szia! Bocsánat, csak bele voltam mélyülve a játékba. Szervusz! Miért nem alakítod meg Németországot? A nehezebb útvonalat választottam, őszinte leszek. Másra tartogatom Németország megalapítását. Az majd egy meglepetés lesz, hogyha végre eljutok a játékba odáig. Mihály Kis, Noel, The Hungarian Ghost, sziasztok! Na, spanyolok azok el vannak magukba. Én közben elvileg nagy erőkkel építem az új szállítóhajó flottát. Na lássuk, tudok-e még majd... Na mi történik? Württembergben megint hőbörgés van. Már most semleges vagyok, köszönöm szépen. És akkor kedves Oroszország, neked hol van a fővárosod? Nem itt. Ingra. Tehát ide kell eljutnom azért, hogy mondjuk sajtoljak ki belőlük a kollóvét is. Pontom az már úgyis nagyon sok van, szóval teljesen dosz mindegy. Eljutottunk arra a szintre, hogy igazából innentől kezdve már teljesen tök mindegy, hogy mit csinálunk. Mert így is úgy is folyamatos támadás alatt fogunk állni. Szóval azt mondom, hogy a gazdaságodból nagyon szépen légy szíves egy 75 000 légy szíves. Adjál nekem ide, mert én nagyon szeretem a pénzt. Aztán van még 11 pontom, ami nem elég semmire. De egy röpke 60 000 azért 5 évre elkérek tőlük. Jó lesz az, jó lesz az. Hogy állok lőszerügyileg? Még mindig nagyon rosszul. Jó, első vagyok a világon fegyvergyártásba. Teljes mértékben. 17%. Milyen erős a hadseregetek. 9,5k. 20k. Támadjatok csak nyugodtan. Mihály Kis. Szia, szia. Bip. Vagy nem, Bin. Bocsánat. Szia, szia. Őt vittem a Games csatornán. Na, merre vagyok arccal előre? Jó, egyelőre még a játék nagyjából békén hagy engem. Hála az égnek. A dánok visszavonnak valamit. Mit? Katonai hozzáférést. Na mi van, dánok? Elkezdtetek hőbörögni? Nem tetszik a buli? Na nézzenek oda. Na lássuk, kivel tudom javítani a kapcsolatot. Úgy, akkor a bohémekkel és az osztrákokkal is. Jó, tehát ők itt a papettjeim. Ővelük javítjuk a kapcsolatot. Király. Na, kezdődjék akkor így 83. januárjába a háború Velencéért, ugye protektorátus, és hát egy kicsit meg akarjuk szabdalni akkor már Oroszországot is, mert miért ne? Na, pluszba vagyok, ippek hogy. Hála az ének a gazdaságom elbírja. Nagyon szépen köszönöm még egyszer Andrew és mindenki másnak is az ajándékokat. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, hogy dobáljátok a lájkokat, ha esetleg megosztjátok az élőadást. Azt is nagyon köszönöm. Mindent köszönök. Mindent azért, hogy egyáltalán tényleg érdeklődést mutattok az egész iránt. Nagyon szépen köszönöm. Na, a jobb műtrágyázás dolga az most már megvan.
Ti hajók, csatlakozzatok már az 5-hez. Léci. Úgy köszi. De meg akkor egy nagyobb vezetést kapsz. Na lássuk, mi újság az orosz fronton. Nézegetjük egymást. Az igen. Szóval nézegetjük egymást. Más nem csinálunk, csak nézegetjük egymást. Jól van. De addigra lehet, hogy feltöltődik az erejük. Mert Manpowerben nincsenek jól. Jó, hát akkor mi lenne, hogyha ezt a stratégiai régiót ide jelölnénk? Úgy, aztán ki van még itt? Neked ki van jelölve. Jó. Neked is ki van jelölve. Úgy, fővárosba légy szíves. Jó, te pont itt vagy lent. Te meg itt vagy. Akkor te pedig ugyanúgy menjél a... Jó, egyelőre nézegetjük egymást. Nem fogok nekiállni támadni. Szerbia. A bánáti tartományt, ugye az észak-szerb, vagy nem, ma, érted? Tehát ezt itt befoglalták a szerbek annó tőlük, és aztán azóta így maradt, most már egyre 20 éve már így van Magyarország a játékban. Jó, hát Velencén átgyaloglunk, Luxemburgon átgyaloglunk. No. Te partvédő vagy. Mész oda. Így van. Luxemburg autonómiáját csökkentettük. Köszönöm szépen. Jó, ti kik vagytok, oroszok vagytok. Nagyon jó. Titeket. Úgy. Jó, és még mindig lőszer hiány van. Hihetetlen. Nem baj, építjük. Senkinek nem adunk semmit. Biztos, hogy nem. Jó. Velencét el fogjuk foglalni. És akkor nézegetjük egymást, értem. Míg rendbe vágja magát az orosz medve. Akkor mi lenne, ha azt mondanám az orosz medvének, hogy figyelj! A riválisom vagy, és embargózlak. Na lássuk, hogy ez így. Így mire fogja futni. Lássuk a piacát. Nézzük meg a piacát a ruszkiknak. Olyan lőszer hiánya van, mint az állat. És fegyverből se álljon. Hát mégiscsak én vagyok az a világ első számú fegyvergyára. Húha! Jó lesz ez, jó lesz ez. Báden? Téged nem tudlak megtámadni? Hát... Nem. Blogban mi újság, kohézió rendben van. Ó, és van egy mandátumom, csak elfelejtettem. Akkor tudjátok mit? Kifacsarlak benneteket. Úgy kérem ide az összes lauvét, ami létezik. Hopp! Megmozdultak a ruszkik. Ja, én mozdultam meg, mert... Ja, mert átjött ide is a sereg, és most már elkezdtünk támadni. Ja, hát akkor támadjunk. Advance. Az már advance-en van. Te pedig pirincsel. Na majd mindjárt kiderül. Hogy fog ez működni itt. Itt mi újság van? Mi is támadunk. Nagyon jó egyelőre. Jó, a home affairs felment 2-esre. És én nekem miért van ilyen sok bürokráciám most? Már megint mit állított el a játék?
is értem. Na mindegy. De ezt is megint átállítja. Ezt szeretném. Innen pedig ezt szeretném. Azzal nem foglalkozunk, nem érdekel minket. Úgy. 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 Hol vannak a hajógyárak? Itt vannak. Na lássuk. Akkor Steamshipre álljunk át. Amondó vagyok. Clipperök fognak kelleni, amikor az azt jelenti, hogy a piacról hiányzik Clipper. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. Üdv itt a Maja Games csatornán. Akkor az azt jelenti, hol vannak a portok. Itt vannak. Akkor úgy álljunk át erre. Biztos, hogy nem fogom támogatni. Hihetetlen. Fából ilyet. Kéne még fa. Nem baj, megoldjátok. Tudom, hogy megoldjátok, mert ügyesek vagytok. Opika, ott már befoglaltunk. Ott már befoglaltunk. Nagyon szépen néz ki. Na nem is tudom, milyen feelingje van ám ennek. Éppen aktuálisan. Ott is foglalunk. Kedves Velence, nem szeretném megadni magad? Dehogy nem. Csak mindjárt kell még egy kis nyoszogatás neki. Nagyon szépen köszönöm, Velence, hogy beláttad, hogy ez így nem oké. Jó, el is kezdem vele javítani a kapcsolatot, mert miért ne? És akkor lehet, hogy vonunk mondjuk Lombardiába? Vagy Svájcot kezdjük el? Hát nem tudom. De mit csináltam? És mire kattintottam be? Vagy nem javítom már velük a kapcsolatot, jó, mindegy. De azt mutasd már meg nekem, nem ez érdekel. A redukot miért nem tudom rányomni? Hát jó. Hőbörögnek, ha akarnak. Jó, van, rendben. Rendben, Andrew. Köszi, hogy benéztél, köszi az ajándékokat. Köszi szépen. Köszi mindent. Ó, köszönöm szépen a lájkokat. Szerbusz, Dávid, szia. Üdv itt a Maja Games csatornán. Hát nem jön össze az, amit terveztem sajnos. Na gyerünk, adjunk akkor. Adjunk akkor nekik. Az orosz medvének ez nem tetszett, majd fog tetszeni az, amit én szeretnék. Úgy, nem jó újság van a fronton. Nagyon jó. Nagyon jó. Jó, a hajóim azok készülgetnek. Nagyon jó, plusz 35 000. Lőszer gyártásba megkezdtünk visszább jönni, hála az égnek. Ugye épülnek a lőszergyárak. Jó, hát ide kell a 200 000 főség. Mit szeretné Luxemburg? Ezt most felejtsd el. Jó, mi kellene amúgy ehhez? Ez itt mind megvan hozzá. Württemberg, Zászlótaringia. És ugye a bajorok nem támogatják. Meg mik ezek? És Ausztria se. A lengyelek támogatják a szeparatizmust. Azt a mindenségét. De jó nekik. Van plusz 27-be vagyunk, gyűlik a lóvé. Egyelőre jók vagyunk, hála az égnek. Krisz, szervusz. Viktória 3 játék a Paradox gyártásától. Szia.
Ha támogatnál közben egy kezdő tartalomgyártót, kérlek, kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra, ez szól mindenkinek. 2 végigjátszásom is fel van már, bárki lemarad az élőről, természetesen YouTube-on visszatekinthető. Nagyon szépen köszönöm. Szia, hol lehet? Steamen most akciós a játék. Na, orosz medve, egyelőre bírunk velük, úgy néz ki. Itt is egy következő front csatát nyerünk, ami azt jelenti, hogy most már elkezdtünk belefoglalni a balti államokba is. Egyelőre jobb vagyunk. Tudom-e még valakivel javítani a kapcsolatot, aki az én hűbéresem? Nem. Esetleg veled megromlott-e a kapcsolatom? Veled megromlott annó a kapcsolatom. Nézzenek oda. De végre valahára te meg már gyarmatosítasz végre valahára, ha jól látom. Szóval álljál is neki rendesen. Na mit találtak itt? Darab. Ups, akkor ezt majd szépen fel is építjük, kemény 45 ember van ott. Ajaj, nem, inkább nem. Inkább nem. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, egyelőre a macikkal nincsen problémánk. Te támadásba vagy. Ezt a 80 000 fős sereget azt még ki se küldtem. És mobilizációba se. Hát, ópium. Ha. Nekem nincs ópiumom tudomásom szerint. És hát nagyon kevés van. Bengál ópium. Hát igen. Át kéne venni a britektől Indiát. Vagy megtámadni a portugálokat. Nálam legyen Bombay. Ópium, olaj. Na jó, kezdjünk el gyarmatosítani. Kezdjük el bevezetni a törvényt. Wargaming lassan megvan. Hála az égnek. Jó, bárkinek bármilyen kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek tegyétek föl nekem chaten. Jaj, kedves Svájc. Egyszer úgyis az lesz, amit én szeretnék. Na, jönnek a nem papír. De jönnek a választások. Free-minded people. Kap, igen, ambiciózus csávó lesz, vagy ez. Hát akkor legyen ez. Hogy állnak a választások? Jelenleg még mindig a konzervatív párt. Nyerésre. Jó, ezek épülnek, nagyon jó. Épülnek még. Ó. Nem. Nézzenek oda. Kész is van. Wow. 77 000 ember tud vinni. Jó, hát akkor... Akkor ide szeretnék még. Még 40-et. Úgy, és a generális kap egy újabb kinevezést, admirális lesz mostantól. Na gyerünk! Háborúznom kéne, de hogy háborúzzak? Na, elkezdem megtámogatni a kommunista pártot, hát ha most csak egy kicsit annyira feljönnek. 4% az nem sok.
Az nem sok. Na, mi újság van itt? Na, megvan a Wargaming, 10% Army Offense. Nagyon jó. Nagyon jó. Na, akkor viszont nekünk kellene... Kamera jön be? Jó, legyen a kamera, és akkor utána lehet, hogy rámegyünk a maláriára. És akkor megpróbálunk szerezni magunknak egy kis gyarmatföldet még. Igen, szeretném bevezetni minél előbb. Az olaszok embargóznak minket, új mandátum elérhető. Kedves olaszok, figyeljetek ide. Én is tudok embargózni. Tessék. Nem gondolom, hogy nektek ez egy olyan nagyon jó, mert amúgy papetek lehettek pillanatokon belül. Servus Porti! Szia, szia! Franciákkal újfent sima fehér békét kötöttünk. Tehát ez. Ó, Mr. Nobody, szia, szia! Nem vettem észre, hogy te is közbeírtál. Merre vagy? Itt vagy még? Luxemburggal foglaltad de Európát és Afrikát, Mr. Nobody. Na hát ennek örülök. Ez így mindent össze tudtad hozni, gratulálok hozzá, az egy szép teljesítmény. Szóval a franciákkal fehér béke lett, a vége Elzász-Lotaringia még mindig náluk van, az olaszokat darabjaira szedtük, Velence azóta már a protektorátusunk, és ezáltal beszárt az orosz medve, szóval ütjük az orosz medvét. És azon gondolkodok, hogy nyitni kéne még egy frontot. Ennyi minden történt. Na? Na, haladunk tovább? Haladunk bizony tovább. Vonulunk bizony oda befele? A főváros felé? Na, Naval Invasion. Spanyolok megmozdultak. Pomerániába. Azt a mindenségit. Oké. Hát akkor átmozgatjuk a sereget. Pomerániába. Aztán lehet próbálkozni, kedves spanyolok. Porti, hallottad, amit mondtam? Vagy figyeltél, vagy nem tudom? Evangélikusok. Vagy ők? Legyenek ők. Ja, jó, oké, jó van. Köszönöm szépen a lájkokat. No, már megint 1 óra 2 percnél tartunk. 15% bevezetés. Jó lesz a 10%, és egy kicsit csappanjon meg a vallásosoknak a befolyása az országba. És azt mondom, hogy lehet, hogy lejjebb fogom majd még venni az adókat. De majd meglátjuk. Na, mi újság a maciknál? Egyelőre, szépen lassan, komótosan, de haladunk befele. Mert kedves mackóknak hatalmas lőszerhiányuk van. Nem tudják megoldani a lőszerhiányt. Hála az égnek. Míg mi nálunk egész korrektül rendben van. Ha már itt tartunk, akkor lehet, hogy az ópiumra rákattanhatnánk. Dán akárhol van, 3000 ember. Nem jó. Szilk? Ó, Velencébe. De jó. Most már van az is. Jó, akkor mi lenne, hogyha átnéznénk a Rabble-t? Sehol nincs ember, aki tudna dolgozni. Ez mi? Deutsch Nigéria. Azt ott felépítjük, azt az 5-öt. Halacska. Mecklenburgba is nagyon jók a halacskák. De mi lenne akkor, hogyha én most kívülről nézném? Úgy oda halacskákat. Nagyon jó. Bálnák.
Hát a bánákkal most lehet, hogy nem kéne. Szulfur viszont az nagyon jó, ha van nekem is. És akkor... Pik... Úgy. Itt szulfur termelésre is rákattanunk. Ha a fővárosa megvan, az ország megadja magát? Általában igen. Igen, neki mentem az oroszoknak, igen. De azért, mert megtámadta a Velencét, aki protektorátus lett, és beállt az orosz maci. Szóval most éppen ütöm az oroszokat. Bizonyám. És megtörténtek a választások, a Progress párt lett a másik, de a Free Conservative tartja magát. Na lássuk, mit tudnánk ebből összekukázni, hogy az nekünk jó legyen. Én ezt a törvényt szeretném itt látni. Ki támogatja, miért támogatja? Nem tudom, hogy van ennek a támogatása, de most ugye a gyarmatira vagyunk rákattanva, és most éppen amúgy lenne rá lehetőség. Compass checkpoint. Na majd meglátjuk. És egyelőre a gyarmati ügyeket is bevezetjük, és azzal nem tudunk már mit kezdeni. Jó, akkor viszont a kispolgárságnak lehet, hogy növeljük még inkább itt a Home Affairt. Szervusz Attila, szia, szia! Szia, Viktória, 3 játékkal játszok, az Észak-Német Szövetséggel vagyok. Ő vele itt, a Poroszországgal, csak azóta már Észak-Német Szövetség. Ő vele vagyok. Üdv az újonnan érkezőknek is, hello, sziasztok! Na, merre vagyok arccal előre? Ki van adva, hogy a főváros felé? Ne erre menjetek, én értem, hogy arra is van borgolma, hogy Ukrajnát is szeretnénk felszabadítani. Itt a játékban 1884-be. De... Na. Nézzenek oda. Hoppá, magyaroknál gyönyörű lázadás. Pozitivisták. Mi van magyaroknál? Hát republik van, köztársaság van. Pozitivisták meg... Ja, teknétet szeretnének. Áhá, kispolgárság. Igen, csak PC-n lehet, igen. Igen, ez a játék PC-re van kitalálva, igen. Na végre átment a törvény. És akkor elkezdjünk gyarmatosítani. Jó, kamera mindjárt megvan. És akkor megyünk a maláriára. Figyelj már, ti... Mit csináltok? Arra volt szó, hogy véditek Pomerániát. Erre azt látom, hogy foglaljátok el Pomerániát a spanyolok. Nézzenek oda. Csapkodjátok vissza őket, de sürgősen. Ez elég rondán néz itt ki. Hihetetlen. Kom. Jó, ez minket itt magyar lázadás szempontjából már amúgy se izgat. Jó, visszaveszem az adókat, úgy döntöttem. Na, és akkor rohanjon az a törvény szépen. Eddig lehet még választani, még 3 hét. ...57, 59, 60, 69, tessék. És akkor így már lesz törvényi támogatása? Miért lenne? Miért is lenne? Minek azt? Industrialisták, kultúrmajor bigyó. Lengyeleknek igen. Hát, so sorry. Természetesen nehogy már ugorjon tovább a bevezetése a dolgoknak. Mi a manónak azt? Hello, sziasztok, újonnan érkezők, üdv itt a Maja Games csatornán. Wow, 15 óra 34 van.
Hogy ne lehetne? Természetesen lehet. Természetesen. Ha nagyon ügyes vagy, az egész világot el lehet foglalni. Ha ismered a Paradox gyártásától való játékokat, European Universalis 5, Crusader Kings 3, Hearts of Iron sorozat, Hearts of Iron 4 például, akkor ismerős lehet a játék, tehát lehet bizony, hogy lehet benne. Na gyerünk! Jó, a baltik államoknál ráadásul polgárháború van. Héhé, és nem tudok beleszólni. Nem. Most ez föllázadt? Bele tudok szólni? Nem. Hát van ilyen. Nem is érdekel. Na gyerünk. Úgy. Úgy. Modena támogatja az olasz egységet. Tuszkán. Te nagyon tettesz nekem. Hozzád jön valaki? Törökök valószínűleg benéznek. Havasalföld benéz. Baden! Ó! Montenegro. Na mindegy, menjünk azért oda is. Elugrunk Tuszkánába is. Egy kicsit háborúzgatunk. Na, vissza verve az invázió végre. Na, akkor mobilizáljuk a tartalékos hadseregünket. És a törökök bizony beszállnak a buliba. Kedves törökök, én jelenleg tőletek semmit nem szeretnék. Én csak azt szeretném, hogyha Tuszkána az enyém lenne. Regime change in Ausztrián, meg Hollandon. Hát azt én felőlem aztán. Azzal nincs gond. Jó, és akkor Tuszkána még ráadásul kap egy humiliation-t is, tessék. Ennyi mindent szeretnék Tuszkánától. Sőt, tudod mit Tuszkána? Nem is. Tuszkánától szeretném elkérni a létező összes pénzét is. Ami 5600 pénz. Köszönöm szépen. Azt is kérem. Te mobilizálva vagy szóval. Szeretném, hogyha ide lejönnél. Úgy, nagyon szépen köszönöm. Itt meg jó lenne, hogyha Pomerániába visszatérnének a dolgok. A régi kerékvágásba. És foglaljuk már a fővárost is, az orosz fővárost. Közben elkezdtük. Nem bír velünk a medve. A jelenlegi hadseregem az jelenleg egy 400 000 főt számlál. Majdnem félmilliós hadseregem van. És még mindig csak a világ második legnagyobb hadseregével rendelkezem, mert Kína rendelkezik majdnem 1 millió fős hadsereggel. Na, kedves spanyolok, na, ti már White Peace-elnétek. Én benne vagyok amúgy. Kedves spanyolok, én benne vagyok. De ráérünk még a spanyolokkal, bár mondjuk igazából meg is köthetjük ők, legalább addig is ketyeg a... Úgyni. Na, spanyolokkal végre nem állunk háborúba. Tuszkánát meg fogjuk szerezni mindenféleképpen. És Portugáliába lázadás tört ki. Hopika. Én húzok is erre. Én hajlandó vagyok a radikálisoknak segíteni.
ha ők is hajlandóak nekem valami érdekességet megadni. Jelenleg Steamen 101 euró akciósan, az teljes DLC pakja minden együtt a legfrissebb változatában. De ez a teljes kiegészítő. Na, hölgyek urak, kitört a tuszkániai háború 1885. július 10-én, és bevezettük a Colonial Explosion törvényt is, amivel azt jelenti, hogy elkezdhetünk majd gyarmatosítani. Tu-tu-tu-tu! No. Kongóval lehet, hogy beszélgetnünk kéne. Overblock. Átveszem a adósságodat, ami 602k. Tök jó. Aha, hát egyelőre ennyi. Hát ez így nem oké. Akkor mi lenne? A britek itt már nagyon gyarmatosítanak. De nekem valahova ide kéne lejönnöm. Radóc Bence, szia, szia! Üdv újra itt a Vajagép csatornán, szia! Jó újra itt látni. No, lássuk. Hogy tudnék lejutni? Ugye ide valamennyi ráhatásom van, de az nagyon nem sok. Nekem valahova ide kéne lemennem. Megkérdezzük a portugálokat, hogy Krakow hagyjál békén. Ó, szóval már nem vagy hajlandó velem beszélgetni. Aha. És hogyha nektek segítenék? Az se? Az se. Kár érte. Nem adok senkinek semmilyen jogot. Hómatfér 3-ason. Nagyon jó. Azt jelezte a játék, hogy van rá 30% esély. Erre mi van? Nincs rá. Még a sorkatonasságnak nagyon be kéne most már jönnie. Na lássuk, tudok-e valaki olyat hívni, aki tud nekem ebbe segíteni? Ő egy anarchista. Multikultúra, Factory Council. Ne legyen rendőrség. Na hát ez... Sajnálom, de ez nekem nem tetszik. Ez se tetszik. És ez se tetszik. De örülök. 5.5-ból választásiba. Az egyelőre. Nem izgat engem. Na, itt mi újság van? Igen. Kicsit visszavenni a dolgokból, vagy ugye megbónuszolni őket, vagy ugye a Factory Council lehetne. De hát most ezzel nem fogunk tudni nagyon mit kezdeni. Menjünk ezzel tovább egy picit. Nem. Na. Wow. Adózásban már még jobbak lennénk. Tessék, akkor beszélgessünk erről, és az Armed Force-t meggyőzzük. Biztos, hogy nem. Katonaságot fölemeljük. Azt megcsináljuk addig, azzal nincs. Na gyerünk. Akkor bevezetjük a legjobb adózási formát. És már meg is van. És beszélgethetünk az industrialistákkal is. Ethnostate. Nem lenne rossz. De én ezt megadom nektek. 20% a kispolgárság, ekonomi dolgok, corporate state biztos, hogy nem. 103.200 pénz. Aha, persze, hogy nem. Jó, akkor ezt így felejtsünk el. És tessék, akkor én a mondó vagyok, hogy koncesszióra jutok veletek, tessék.
Na, így vitatkozzatok róla. Így né. Ez igen, most meg mínuszba vagyok. Hogy sikerült összehoznod? Már megint. Komolyan. Hogy sikerült összehoznia? Az nem érdekel. Kiképzési metódus, az viszont érdekel. Így né. Ja. Megint elállította a játék, szinte biztos vagyok benne. És na. Csak merő egyszerűséggel kevés van belőle. Szóval akkor fölmegyünk harmadik szintre. Puff. 8 szulfurukat csináljuk. Jó. Valahogy beszélgetni kéne itt a papetekkel. Egy kis gyarmatot valamit. Madagaszkár. Na nézzenek oda, Madagaszkár ide befoglalt. Milyen érdekes Dél-Afrikába őket látni. Na? Ti még mindig nem gondoltátok meg magatokat? Nem. Hát akkor. Így jártatok. Már mondjuk Portugáliának akár neki mehetnék. Ja, csak most ti nagy hatalom vagytok, mi? Nem, major póverek vagytok. Ki az első? Na. Még mindig a britek. De már nem sokáig. És mi lenne, hogyha amúgy megboltolnék ővelük egyet? Adjatok már át nekem egy területet. Minek hívják ezt itt? Hova? Bombay? Talán. Portugál Bombay. Ugye? Ez itt mi? Igen. Portugál Bombay. Mi lenne, hogyha a portugálokkal boltolnánk egyet, hát ha összejön? De azt mondja, hogy nem tudok neki semmi olyat ajánlani. Küldök neked lóvét, 7500-at. Tessék. Mondom,